Sziasztok! Köszöntelek benneteket szeretettel a Szofi főzős vlogján. Ma sárga barack befőttet fogunk készíteni. Nem kell hozzá más, mint víz, cukor és a sárga barack. A víz az körülbelül egy 7 liter víz, de inkább azt mondanám neked, hogy 1 liter vízhez körülbelül 10 deka cukrot raktam én. Ennél sokkal-sokkal többet is lehet, meg egyáltalán cukor nélkül is el lehet készíteni, sőt édesítőszerrel is, amit szoktál használni, azzal is el lehet készíteni. Nos, a cukor és a víz az fel fog forni, és mikor felfor, akkor beletesszük a sárga barackokat, amit előtte megfeleztem. Én késsel csináltam, hogy ne nyomjam össze a szép formáját a baracknak. Kiszedtem a magot, kivágtam azt, ami nem odavaló, hogyha van benne olyan rész, ami nem szép esetleg, és szépen megmostam, és megmosott állapota után kerültek bele ide a kompotnak a levében, ami cukorból és vízből áll. Felforrt a víz, és abba tettem bele a sárga barackot, megvárjuk, míg elkezd gyöngyözni, mert ez kb. 80-85 fok, nem kell megvárni, míg felforr a víz, hanem már akkor lehet is beleszedni az üvegekbe, amik már látjátok melegek, mert már ilyenkor ilyen kicsit homályos, hideg vízbe tettük bele a hideg üvegeket, mellé beletettük a kupakokat, és szépen elkezdtük felmelegíteni a vizet, és ezáltal felmelegedett az üvegeink is felmelegedtek, úgyhogy nyugodtan be lehet merni a forró barackokat, majd utána meg a kompotnak a levét. Nem kell fornia, hanem már közeli állapotba kell lennie esetleg a forráshoz. Ezt csak így tudom elmondani nektek, hogy kb. 80-85 fokos lesz a víz. Szépen kiszedjük, és jöhet bele, mikor felforr a víz, jöhet bele a következő adag barack. És utána kiszedjük az üvegeket, ha feltöltöttük, és utána feltöltjük a kompotnak a levélevel, ami már forni fog. Vannak barackok, amikre vigyázni kell, tehát a sárga baracknál lehet kicsit félre nyúlni, ugyanis vannak olyan barackok, amik kívülről belülről gyönyörűen egészségesnek tűnnek, de közben, mivel megeszed, akkor lehet érezni bennük egy ilyen keményebb rostot. És ez a keményebb rost főzés után olyan lesz, mint a damil, és a lekvárnál pedig pici darabokba fog jelentkezni, és bökni fogja a nyelvedet, olyan kellemetlen lesz, hiába szűröd át szitán, átmegy a szitán is, úgyhogy sajnos én már jártam, így ezért mesélem el nektek, hogy vigyázzatok ezzel a barack vásárlással, csak ilyen krémes, alig kevés hosszú rostokat tartalmazó barackot vegyetek meg, hisz nagyon-nagyon drága, és hát kellemetlen, mert én ki szoktam dobni azt a lekvárt, amivel így találtam, nem kiszoktam, egyszer találkoztam egy ilyennel, és azóta nagyon-nagyon odafigyelek vásárláskor. Tehát belemertük a levét, a kompotnak ráhúztuk a tetőt, és fejre fordítottuk az üveget. Ez a tartósításnak a módja. Ha kiveszitek a tetőt, akkor azt csipesszel tegyétek, és csak oldalt fogjátok meg, ne nyúljatok bele a csipeszbe, hisz az teljesen steril jelen állapotában. Megint felforrt a leve a kompotnak, megint beletesszük a sárga barackokat, közben a többit, amit már teletettük a lével, azt szépen fejre fordítjuk. Ez a tartósítási mód, ez teljesen egészséges. Arra kell vigyázni, mikor kibontod, hogy azzal a kanál, amit a szádba vettél, vagy villa, ne tedd vissza rá a tetőt szépen, és tedd a hűtőbe. Felbontás után 2-3 hétig még simán eláll a hűtőben. Megint megvárjuk, míg felforr a víz, és szépen rámerjük a barackokra. Látjátok, forr a víz, benne vannak a kupakok, és nagyon-nagyon sterilek lesznek ezáltal. Ez egy nagyon-nagyon könnyű elrakási mód, egészséges, nincs szükség tartósítószerre, nem győzöm mondani, hogy tőlünk
Keletre és nyugatra semmiféle tartósítószert nem használnak. Megtanulták, hogy hogyan lehet elkészíteni a dolgokat tartósítószer nélkül is. Úgyhogy hát ezért csinálom én is így. Megvannak a barackok, bent vannak, rámeljük a forró levet, látjátok, kivesszük az üvegeket, rátesszük a kupakokat és fejre fordítjuk. Ennyi az egész. Cukor helyett használsz édesítőszert. Van egy újfajta édesítőszer, a alma püré, vagy alma szirup, valami ilyesmi, és nagyon-nagyon az az egy édesítőszer, ami nekem bejön, mert nincs neki mellékize. Nézzetek utána, hogy hol lehet kapni. Nagyon-nagyon jó dolgok szerintem. És ennyi. 15 üveg lett belőle a 10 kilóból. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok! Ha tetszett a videó, és szeretnéd segíteni vagy támogatni a munkánkat, akkor a videó alatt a recepteknél találhatók a számlaszámok, ahol ezt megteheted. Kérlek, lájkoljátok a videókat a YouTube-on, és iratkozzatok is fel, így értesültök minden újdonságról, ami a csatornán történik. Osszátok a videókat, és kövessetek a Facebookon is, és legyetek tagjai a csoportnak, aminek a neve Nagymamák békebeli retro és most divatos receptjei. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!